Attila úgy hódít, ahogyan akarja. Hadisten kardjával parancsol hős karja, s útja közben sok-sok kaland, s csata esett. Meséljük, mint mesét, s igaz történetet. Szent Lupus a püspök Troá városában gátat szabni hunnak indul haragjában. Megáll a út közben, szeme villámot szúr. Attilához mérges szavaival így szól. Mi a neved? Miért zúzol városfalat? Miért sír minden nép, hogy csapatot halad? Kinek, mikor tettél ilyen fogadalmat? Ki bízott meg ezzel? Ki adott hatalmat? Menekülő után vágtázni ki enged? Mi szélebegteti ilyenkor az inged? Mit kezdesz sok karddal, s nyillal tel tegezzel? Honnan jöttél? Mondjad, ki bízott meg ezzel? Hunok összenéznek, lovuk lába táncol. Attila király még homlokot se ráncol. Éltét unja? Bolond? Fel sem fogja az agy. Püspök szava dörren. Mi a neved? Ki vagy? Attila vagyok, a hun, Istennek ostora. Így hangzik a király halk szavának sora. Szent Lupus komorul, s némán tekint körbe. Isten nevét hallva, lassan rogy a földre. Térdre, porba hullik. Szava szelit szót sző. Életünk folyása Istennek nem tetsző. Vétkeztünk százszor, s ez nem tűri az Isten. Városkaput nyittat. Király, tiéd minden! S fogja kantárszárát Attila lovának, sírva rója útját saját városának. Attila ránéz, s szól. Meghagyom éltedet, mert látom, hogy kemény és igaz a hited. Troá is megmarad, parancsom, indulunk. Város kerülve meg békén elvonulunk. S püspök mondja. Király! Tudom már a neved. Büszke bölcsességgel ruházott Istened. S két oldalt a nagy had a várost megkerüli. Szigetet a folyó ugyanígy öleli. Szent Lupus sokáig nézi a sereget. Deres szakállára könnye, sűrűn pereg. Folyik, s pezsek hordók csapra vert jóbora, már Tuluszban tolong Attila tábora. Itt nagy tisztelettel a hun királyt köszöntik. Zamatos bort isznak, s nem bántanak senkit. Következik Reims, utána Flandria. Még jó néhány város, végül Türingia. Nem sorolom tovább, nem mondom a listát. Hódoltat még Poroszt, Normand, Frízet, Litvánt. S szél hozza a hírt. Vagy csicserdik madarak. Hatalmas had gyűlik vereslő nap alatt. Római, s gót, ismét hunok ellen készül. S király Pannóniát választja jófészkül. Attila elindul.
gyorsan haza. Vissza. Vágta közben hada a bort Mohonissa. S jöjj még egy hír. Egy üzenet. Tör Buda ellene. Városának bizony. Budavára neve. Mint mikor viharra mennydörgés rámorog, mint mikor tajtígzó tengerár háborog, úgy fortyan Attila. Buda mit tesz? Hallom. Nem osztozunk többet a hun birodalmon. Én hódítok földet, vívok csatát, százat. Ő magának épít szép palotát, házat. Hatalmas fővárost, mely nevét viseli, utcáit, tereit arannyal ékíti. Ha a koronámat Buda bitorolja, sértését jó hitem keményen torolja. S kérdi hazaérve. Mi ez a merészség? Testvérem, nem erről szólott az egyesség. Hatalmam és földem osztottam meg véled, s most köszönetképpen így várod testvéred? Attila hangja zeng, miként vadförgeteg. Buda hallgatja, és áltában megremeg. Eme kardot egykor Isten nékem adta. Mentem a világot. Szavam így fogadta. Testvérem, itt van, fogd! Suhincs egyet véle! Ha sikerül, vihart borotválhat éle. S húzza hüvelyéből isteni fegyverét. Gyémánt kard illeti óriás tenyerét. Budával összenéz, szúrós tekintete. Szinte felhőt horzsol hatalmas hunhite. Szeme úgy szikrázik, mint ropogó mágja, melynek eget nyaldos bíbor szürke lángja. Szavának ereje felettük lengedez, királyon hundolmány, testvérén lengemez. S Buda a nagy kardot ugyancsak markolja. Sötét zöld süvegét tarkójára tolja. Kesztyűjén sok pikkely össze-össze koccan. Lendítni, emelni. A kard meg sem moccan. Feszül Budaizma. Rángatja, szaggatja. Más kard törne százzá. Ezt meg sem mozdítja. Gyöngyöznek homlokán, veríték cseppek már. Attila nagy király a suhintásra vár. S közben igazítja elfordult tarsóját. Szélre píti messze elfojtott sóhaját. Hej! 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 A hatalom. Bíz veszélyes fegyver. Ha nincs, akkor kéne. Ha van, akkor több kell. Most neki gyűrkőzik Buda utoljára. Nem akar mozdulni. Szorul a szájára. Kardnak markolatát két kezével fogja. Végül elengedi, s magában mormogja. A kardot emelni úgy tűnik, nem bírom. Attiláé tehát az égi hatalom. Süvegét leveszi, a fejét lehajtja. Megcsorbult hűségét javítni óhajtja. Testvérem,
szól ekkor. Hibáztam, megvallom. Rossz akarók hangját többé meg se hallom. A két testvér kezet fog. Gyönyörű ez a kép. Soha nem vitázni. Az lenne ám a szép. Rájuk néz mindenki, harcos és asszonynép, s hunok fejedelme lassan a kardhoz lép. Egyetlen mozdulat, s kezében már a kard. Istennek parancsát megszegni ne akard. Szelíden mondja ezt, szavai súlyosak. Fején megcsillan az ezüstös sisak. Felnéz a kék égre, hálát rebeg lelke. Felzúg sok szarukürt, vezért ünnepelve. Halkan fohászkodik, majd népére tekint. Kardját felemeli, s ünnepi csendet int. S négy égtájnak suhint. Négyszer suhint vele. Óvjad jó népedet! Magyarok istene! Magyarok istene! S Attila nagy király istennek ostora, hun birodalmának egyedüli ura. Parancsol, elrendeli. Határon őrájon mindenütt. Figyelem, fegyelem legyen a mindenük. Tanaisz folyónál, Kölnben, s Litvánián, s a negyedik pedig délen, Dalmácián. Határőrállomás a négy égtáj felé. Ellent figyelni meg! Király így rendeli. Hírt és a parancsot közölve egymással, úgy adják át, s tovább, hangos kiáltással. Közelben álló őr hallja másik szavát. Így gombolítsák fel beszédnek fonalát. Mert ilyen hatalmas a hunföld hossza szélte. Őrnek őr, parancsot, és a hírt így beszélte. Királyhoz, s vissza. Szó így száll a légen át. Szinte egybe mosva nappalt és éjszakát. S Attila eközben városában pihent, csapata többször is rövid portjára ment. Portyázásuk közben úgy váltottak irányt, bejárták Makedont, s több déli tartományt. Teszália, aztán Mózia, s Görögföld, Nyílakhegyén ezer széttört nap tündökölt. Felhők könnye csillog, sok-sok patanyomban. Parancs szól, véres kard fusson körbe nyomban! S Attila nyergeltet ismét hunlovakat. Hatalmas serege hallja e szavakat. Róma és Germán fejét összedugta. Ellenünk készülnek, hanyatszor, ki tudja. Ha maradunk, vesztes lesz perc alatt a hadunk. Előzzük meg őket! Azonnal indulunk! E hír hunt vidámít. Egyikük sem levert. Attila fejében kész már a haditerv. Steyerföld elbukik. Később Karintia. Hullámzik előtte már a hűs Adria. Tengerparton támad. Trautól Triestig. Városok hódolnak reggeltől napestig. Ám megakad a hunhad Aquil közelében. Ki bízik magában.
s fala erejében. Hosszú hónapokig bátran tartja magát. Büszkén állítva meg Attila hunhadát. Bízhat is magában, hiszen fala erős. De a hun seregnek útja nem sietős. Ráncolt homlokokkal nézik a várfalat. Sziklából gyúrták ezt. Így szavak hangzanak. Vésték volna, mintha egyetlen sziklából, komorlik négy bástya oldalt a falából. Kőhajító gépek terhe pattan falról, szikla sziklán csattan, most jobbról, most balról, de mind visszahullik, vagy törik darabra, mint szabadság vágya a leláncolt rabra. Három erdő fáit vágták ki már nyílnak, aki le a falán, rések most sem nyílnak, aki leát mondtam. Ez a város neve. Akvilnak az előbb rím szűkítette le. Kedves vershallgató, bocsásd meg én nekem, kérlek. Hallgass tovább, ostromló énekem. Mindenki fáradt már. Falon kívül belül. Király töpreng. Győzni miért nem sikerül? S látja, a gólyamadár fiókáit viszi, torony tetejéről egy nádasba teszi. Elhagyja a várost. Ott rak nékik fészket. Épít faágakból biztos menedéket. Attila már nevet. Fiat hord a gólya. Városnak szerencse már nem pártfogója. S szól. Harcos nézze mind. Fiat hord a gólya. Város nagy tornyának nem soká lakója. Fészkét máshol rakja. A város holnap halott. Erőt ebből merít, aki engem hallott. Fal köré tett nyergek alá gyújtsunk tüzet. Nyergek magassága érje métert, tízet. Tartja magát talán, harmad esztendeje. Omoljon le fala, törjön meg ereje. Stornyosul magassa nyergek barna bőre. Olvad város fala tűzre, forró hőre. Vörös már a láng, mint a kakas fején taréj. Lobog, nyereg mágja, nappallá vált az éj. Nyergek halma hamu, s a fal omlott vele. Harcosokkal lesz a város teretele. Majd magasan porzik, távolabb az égaj. Velencét szurkája, csípi a hunmérraj. Perc alatt perzselik Pökhendi Pádovát, s Attila délfelé fordítja jó lovát. Leverik Verona végzetes városát, virágos Vicenzát, bánatos Bressiát. Cremona tornyai hős hundalt hallanak, Bergamo, Ferrara egyszerre hullanak. Már Mantovát edzi, mint kovács a vasat, kinek pörőjétől csattan hatalmasat. Ravenna érseke reggel roskad elé. Városát e hazug szavakkal menteni. Vonulj városomba! Veled vagyok, vezér! Ravenna a miénk! Kincse az égig ér! Hizelgő szavait be sem fejezheti. Attila azonnal le is fejezteti. Milánó, Ticino remegve vár hadat, s a hun sereg az úton Róma felé halad. Pó folyónál járnak, mikor futár vágtat. Híre? Markianus most keletről támad.
Markianus császár. Bizánc harcos feje. Tudja, osztva kisebb a hunhad ereje. Így nyújt segítséget rettegő Rómának, gondot hozva ezzel Attila királynak, kinek szeme előtt Alarik példája, miként járt Rómával a gótok királya. Falát lerombolta, városát bevette, aztán Alarikot népe sírba tette. Attilát vágy bántja. Messze van jó hona, hiányzik néki már rég látott otthona. S nagy királyunk karján egy kerecsen pihen, vissza-vissza fordul. Lehet, hogy így üzen. S Róma felül ekkor fényesség közeleg, szinte szemet vakít, hogy érnek közelebb. Róma pápája az, zsoltárok zengenek, sok sörény helyett most nagy zászlók lengenek, harsognak harsonák, papok imádkoznak, füzért morzsolgat mind, senkit sem átkoznak, néhány szó hangzik csak, pápa békét remél. Attila mosolyog, lován ül, nem beszél. Kegyelmez Rómának, adózunk éven át, ne rombold le porig hitünk fővárosát. Attila hallgatja, gondja már máshol jár. Veszélyesebb reám, Markianus császár. Remegj, rémült Róma, visszajövök még én, s a végső győzelem miénk lesz a végén. S szól Attila. Adózz, sok hosszú éven át! Meghagyom hitetek híres fővárosát. S visszafelé rántja lovak antárszárát. S megtartom gyönyörű országom határát. S a sereg fordul. Fordul parancsszóra. Attilát követi, simulnak a lóra. Képzelet, te tündér, símítsd homlokomat, repítsd haza gyorsan Attilát s a hadat.
Égre mered erdők kemény kérgű fája. Faragott csoda a király palotája. De már kéreg nélkül ácsok azt leszették. Fákat gyorspontosan egybeillesztették. Messziről érezni illatát a fának. Tetszik a palota Attila királynak. Épp kortyol a borból, s fény csillan serlegén, pihenteti szemét hűséges seregén. S mosolyog a király, nem érzi végzetét. Szerelmesen révül, vesztette épeszét. Fényes esküvő lesz. Hírvivők, lóra fel! Mindenki tudja meg, Attila egybe kell. Egybe kell, s asszonya neme legszebbike, gyönyörű királylány, Ildikó a neve. Törékeny termete, világon párja nincs. Szeme, szája, szava, szépsége, drága kincs. S Attila hangja zeng. E csodás hölgy enyém. Dicsérje Ildikót, meg annyi költemény. Fényes esküvő lesz. Hírvivők, lóra fel! Mindenki tudja meg, Attila ünnepel. Hajadon leányok, szüzek és bájos nők. Sok kacér, jöjjenek nézni az esküvőt. Harcos, s ki jó vitéz, legény, hős, férfi nem. Üzenem, nászomon mindenki itt legyen. Négy égtáj, száz felé készül ezer futár. Lovat épp nyergel egy, másik már messze jár. Pompás ünnepélyre meghívót így viszik. Attilát, szép nejét nászra így készítik. S mint király kívánta, jő nagy vendégsereg. Közelről, távolról sokan sereglenek. Hely, mennyi csillogás és mennyi szép leány! Csábosan öltözve jönnek egymás után. Rajtuk himzett ruhák, finom mintás sejem. Aranyszálak fénye játszik dús kebleken, vékony karperec, mint ágról hajló levél, karjukon csavarok s csuklókon összeér, ékítik, ragyogják becses gyémánt kövek, derékon csillogó keskeny kapcsos övet. Boglár, míves csatok, gömbös fülbevalók, mind kívánatos szép leánykákra valók. Arcát sok hajadon kendővel elfedi, kíváncsi vitézek száz bókját váltva ki. S mint cifraszűrőn, hol színek ölelkeznek, mindenfelül merész vitézek érkeznek. Egyik kardívó, kit nem győztek le soha. Másik bátor lovas, íjjal sem ostoba. Buzogány és dárda nagymestere Amott. Arré büszke bajnok, sebet még nem kapott. S kik csatáznak, vívnak, s lőnek íjjal célra. Hegykén járnak, kezük feszítik a célra. Mellény, sál, sodronying, pártas köntös vegyül. Leány, s némely vitéz mind egymás mellé ül. Női nem sejembe, s aranyba öltözött, vendég urak közé kívánság költözött. Gondolat felhevül, dús hajad kincset ér. Hely, éltemet adnám egyetlen tincsedér. S megjő az ifjú pár. Ifjú? Furcsa e szó. Attila nagy király, s oldalán Ildikó. Csillogó szép szeme mindkettőnek nevet, s férfi tenyér ölel
picin női kezet. Felhangzik két igen. S Hunország így dalol. Attila nagy király, nőt éjjel ostromolj! Király nevet. Nőmet, asszonyommá teszem. Ma éjjel nem alszunk. Végig velem leszel. Elpirul hitvese, s tapsol a báli nép. Arát most öl bekap király, szobába lép. Mi fog történni benn? Vaj, mikor tudjuk meg? Ajtó döngve zárul, s vendég mind enni megy. Hely, de kiváló konyha a király konyhája. Ott sül serceg marhák majorannás mája. Barna bronz üstökben lassan leves rotyog. Aranysárga színe, mint a nap úgy ragyog. Szakácsok szorgosan szeletelnek húsokat. Megfájdul a hasad, ha eszel túl sokat. Szólni alig bírok, nyálam szinte cseppen, izgató illat száll, terjed a teremben. Fényes nagy teremben díszített sok asztal, rakva, roskadón, mind étellel, itallal. Gyöngyházfényű csészék, ezüstös poharak, kerek aranytálak, érett dinnyék alatt. Óriás szőlőfürt, csupa édes szemmel, parázson borjuszűgy, fokhagymás öntettel, tüzes birka pörkölt, csülök sütve, bőrrel, hatalmas halom hal, nyelik könnyű sörrel. Szárnyas jószág, szórva, föld száz fűszerével, ízlelik, s locsolják saját zsírlevével. Sáfrányos nyelv, lúdnyak, öntve szósszal körbe, gombás mártás forrón, s malac sült ökörbe, s malacba több jérce, tűzve szalonnával, bébarítva réteg ízletes sonkával, jércében zsenge fűrű, töltelékbe rakva, vastag cirlaszállal, az egész bevarva. Rozmaringos hagyma sárgán illatozó, néhány csepp citrommal jó étvágyat hozó, héjában sült alma, ízesítve mézzel, tetején tördió, kapkodják két kézzel. Vörös borban párol, tegnap még futó nyúl, savanykás erősen, nyelved tűzlángra gyúl, levesek, pástétom, hosszú ezüst tálcán, olyan, mintha élne, hamvas húsú fácán, jótúrós galuska, tejfüllel tálalva, nem marad senki itt éhen, szomjan halva. Őzeknek gerince, gyömbére zöldséggel, sok-sok napja érlelt sajtos ínyenséggel, rizses aszalt körte fogoly pecsenyével, foszlós kalács,
lesík piros posgásképpel. Csikó combja nyársan, fanyar gyümölcsökkel, kacsa kapros lében, vadon termőtökkel, pettyes tojás lágyan, borral, töltött kupák, evéssel, ivással töltik az éjszakát. Lestjános bárány comb, finomra főtt, falják. Porc ropogtatástól már egymás sem hallják. Gőzölgő vadétkek, mind friss, egy se romlott, pácolt. Babíros hús telítik a gyomrot. Hely, kóstolj meg mindent! Engedj a muszájnak! Szerez jó perceket szemnek és a szájnak. Terem másik végén tánc van, alig férnek. Kobosz kísérettel szól duda és ének, bőrdobok peregnek, síp furulja rezeg, hurpendüls ütemre táncos lába lépeget. Leányok, legények vállát átkarolják. Legények, leányok derekát szorítják. Perdülnek, fordulnak, lebben sok hajfonat, míg meg nem érkezik csillagfény alkonyat. Gyors tánc lassút követ, szék s asztalok között. Sűrű a szerelem, beléjük költözött. Új tánc kezdődik. Most férfiak táncolnak. Egymás széles övét fogva sort láncolnak. Fehér katya lobog, mintha fúnál szél. Egyszerre dobbant mind. Egyikük sem beszél. Tiszta ingük vakít. Süveg félre csapva. Hosszú haj hátulról, alája kontyolva. Homlokra rót ráncuk fényesen gyöngyödik. Erőt és észt táncukban ügyesen ötvözik. Rövid csizma dühöng, hangja nem bánt fület. Mi volt ősi harcunk? Mutatja lendület. Aki elől táncol, ink zenész csapatnak. Félelmetes, ahogy egyszerre vágtatnak. Hullik nyíl, mint eső. Támadást játszanak. Lendül lovas csapat. Lebegni látszanak. Most mindig megriad, mintha menekülne. Arcukon félelem fényesen feszülne. Vélt visszavonulás, szilaj és szertelen, mintha varázsszóra fordulnak hirtelen. Üldözőt kerítik, ki most meglepődik. A riadó szeméből a fény visszaverődik. Tervszerű támadás ellen derékba tör. Ősi hun harcmodor, mely mindent elsöpör. S már szólót táncolnak, egymást engedve el, tüzes tekintetük világot átölel. Egyik bokára üt, majd levegőbe vág, másik tapsol, srikolt. Hely! Keblemre világ! Derekasan dobog diadaldallamuk, egyszerre éneklik diadalmas daluk. Megnyertük a csatát! Töltsd tele a pohárt! Igyunk királyunkra! Kit Isten is megáld! Torkod, ha kiszárad, az borral boronáld! A jó bor, ősi ital, bizony ez meg nem árt! Stánc után sok vitéz mind torkot öblöget, serlekbe kupába bort bőven töltöget. Kocintás előtt még egymásnak intenek, néhány cseppet borból földre löttyintenek. S nehéz nemes borok fogynak egyre jobban, zajongó vendégek részegednek gyorsan, még nem érzik jöttét sötét iszonyatnak, egymás vállát verve vígan iszogatnak. Vérfagyasztó sikoly tör termen keresztül. Vendég, mindki ott van, menten összerezdül,
Meghalt. A király. Vér tolult torkába. Fekszik mozdulatlan. S dermedt keze, lába. Hún Attila halott. Kín torzult arcába. Fekszik holt mereven. S alvat vér szájába. Asszonya sikongat. Valódi a sikoly. Több dőfös úr arcán vendég lett a mosoly. S kérdezgetik király megrettent szép nejét. Ki zokog? S mutatja ura dult fekhelyét. Én ártatlan vagyok. Suttog. S közben reszket. Szemet takar. S kérlel. Vigyék a holttestet. Könnye zápor. S rebeg. Szólintom, hiába, bújok mellé. Halott, úgy fekszik az ágyba. Ezt a halált, vaj, a természet végezte? Vagy mint sok más nagynak, asszony lett a veszte? Megölték? Vagy fulladt éhi nászán kébe. Ki láthat már bele a sötétlő éjbe? Kérdezem. Halálát természet végezte? Vagy mint sok más nagynak asszony lett a veszte? Megölték? Vagy fulladt éjjj nászán kébe? Ó, ki ad válasz nékünk erre a rejtére? Halálhíre hamar szájakon szárnya kell. Hunország szomorú, senki sem ünnepel. Halálhíre hamar szájakon szárnyra kél.
hunföldön suttogás. Attila már nem él. Hanyat fekve halt meg, bortól, szerelemtől, vagy fulladt, lopódzó ellenség kezétől? Hogy történt? Mi történt? Mi volt a halálok? Fátyolban gyűlnek az asszonyok. Gyűlnek harcosok is. Megtörtént hát a baj. Kést fennek, s arasszal rövidül hosszú haj. Élesítenek mind férfiak kardokat, s gyász jelül véresre vágják hű arcukat. Ne lássék férfi könny! Veres vérük csorog. Vérárban így úszott férfi arc, hely, de sok! S mint asszú szőlőszem barnán folyó méze, oly szomorkás, fájtlas, sok jó hun nézése. Csak férfi vér gyászol, nincs sírás a pusztán. Attila fekszik már híres ravat alán. Kihűlt teste felett selyem sátor feszül. Hunok nagy nemzete temetésre készül. S a ravatalt most ezren lovagolják körbe. Forró vérük hullik paripára földre. Kerek árok mélyül selyem sátor körül, lovak patájára veres szalag kerül. Vágta közben puszta földjét fölporolják. Attila hun vezér tetteit sorolják. Dicső királyunk volt, most hunyta le szemét. Dalokat zengenek, dicsérik szellemét. Attila nagy király! Ostora Istennek! Boldog, büszke, bátor, éke férfi nemnek! Becsületesen bölcs! Baráttal bőkezű! Tekintete villá! S ha győz, arcán derű! Fákat tépő vihar bírt a széles válla! Kardjával nagyobbat kisuhintott nála! Nimród vére fekszik világnyi birtokán, szél simítja haját hűs halott homlokán. Hallatlan hatalma hódított népeket, északon, len délen, nyugaton, skeleten. Reszketett nagy Róma mindkét birodalma, s lábainál hevert. Oly nagy volt hatalma, várost fel ne dújjon, kérték esdekelve. Éves adót hozunk, ígérték remegve. Világ sírt, jajgatott, szorít a hun bilincs. Ember magasságú halumba gyűlt a kincs. Attila trónjához térden csúsztak sokan. Fogadd, ez mind tiéd, mondták mindannyian. Hely, mindenki hódol, hely, mindenki görnyed. Dicsérd Attilát! Szilaj lovasoknak nem szűnik a kedve. Lovak szügyéig ér vérző arcuk nedve. Fussunk egy közös kört! Legyen az utolsó! Itt van! Kiáltják. A faragott koporsó! S
kihozzák a sátorból Attila tetemét. Ráncok mutatják ki terítőn a helyét. Ahogy mozdulatlan feküdt, holtan rajta, sejmen is meglátszik, fejedelmi fajta. S teszik koporsóba utolsó útjára. Vetnek egy pillantást vezér alakjára. Olyan, mintha élne, csak éppen aludna. Még halálában is, mintha parancsolna. Koporsó fedelét helyre illesztik, nagyot sóhajtanak. Urunk benne fekszik. Ő volt a világ legnagyobb királya. Mindig hálás szívvel emlékezzünk rája. Díszítsük a koporsót többféle lemezzel. Arannyal, ezüsttel, s itt a vas, még ezzel. Ráütés sorrendje arany ezüst legyen. Végére a sok kéz erős vasat tegyen. Az aranylemezt most a koporsóra verik. Ezer aranyszeggel szorgosan szegelik. Arra fénylő, csodás ezüstlemez borul, jelzik. Büszke földjén zászló leng a turul. Utána vaslemezt rakják előzőkre, vastag vasszegekkel körberősítve, mutatva uralma vasnak keménysége, hunföld határa a nagy tengert is érte. Mint tűz rózsa izzik arany, ezüst és vas, hármas koporsóból fényvillan, hatalmas. Emésztő láng szinte azonnal ellobban. Attila nagy király szíve, vaj, hol dobban? Hiszen a temetés titkos, titokzatos. Zsákmányolt kincseknek súlya, irtózatos. Király mellé teszik, ragyog majd körötte. Ne szomoríts a föld, mely feszül fölötte. Aranyszabják, tőrök, íj, ezüst lószerszám, fejedelmi jelvény, kard, fokos, ezerszám, rengeteg tál, kupa, fanyerek, faragott, készítő rá díszül drága követ rakott. Páncél, bronzból üstök, sejem, gyémánt, ékszer, értékét és súlyát fel sem fogni ésszel. Holtsugár is százszor szikrázik a kincsen. Ősi titkot védünk. Visszatérő nincsen. Vérbíbor színégen gyászfellegek szállnak. Száz fekete lovak négyes sorban állnak. Fújtatnak dühösen, s dobognak serényen. Legények a kantárt markolják keményen. Lovakon ráng gyeplő, gőzölg mindnek teste, párás izgalommal telik meg az este. Patájuk földet tör, indulásra várnak. Húznák már szekerét Attila királynak. Elindul a menet. A hold némán bámulja. Elejét nem látni, s áll még a hátulja. Sok száz méter hosszú a kincsvivők sora, s elől koporsóban istennek ostora. Vajon merre mennek?
utat senki nem tud. Mögöttük lágy lankák, mellettük folyó fut, nádast is átvágnak, erdőt is kerülnek, hunok királyának nyughelyet így lelnek. S eltemetik szépen, tisztes főhajtással. Kincset köré raknak, nem törődnek mással. Fogadalmuk szerint hűséggel temetik. Ne lejjék nyomát, ha egyszer majd keresik. Temetést végzőket most agyonnyilazzák, surrogó nyílakat nevetve fogadják. Hittel térdelnek, és néznek fel az égre. Mindnek látszik az alázat szemébe. Mert nem láthatja senki nappal hajnal pírját. Soha ne találják Hun Attila sírját. Nimródunknál van már. Hagyjátok pihenni. Istennek ostorát ne zavarja senki. Mikor eltemették Attila nagy királyt, hunok seregéből 3000 kivált, s e 3000, kik Csabát nem kísérték, táborukat Csigla mezeire tették. Pannon föld határán épül az új székhely, nevük Szikulusz lett, saját szóval székely. Hunok ők, s magyarok, Attila jó népe, király arcára üt majd mindegyik képe. Két a szokás szerint Bodbarónak vésnek, mesteremberei fejszének és késnek, erkölcsük szigorú, nem keverik vérük, csillagösvényen jő vissza majd vezérük. Hitük szerint onnan égből kapnak áldást, Csaba ifjú király hoz nékik megváltást. Kémlelik azóta a földjük tiszta egét, ősi hittel várják Csabát, Sun seregét. Történt egyszer vélük. 100 ellenfél támad. Székely szinte gúzsba. S történik csodálat. Fejük felül veszély pillanat és hárul. Fényesedve éjjé égbolt az a tárul. Szeme, szája tátva székelynek vitéznek, ellenfelek közül mind az égre néznek, bámulnak, és földbe gyökereznek lábak. Te úton Hun Csaba, s hű serege vágtat. Sejtelmes kék szürkén, feketén-fehéren. Sörények, lófarkak lobognak a szélben,
villan holt fény itt-ott lószerszámon pengin, némelyen erősen, s van amelyen gyengin. Csaba elől száguld, cifra nyergében ül. Mögötte hun sereg, nem is vágtat, repül. Égi hun vitézek jönnek segíteni, népüket haláltól bizton megmenteni. Lovak lábán pata szikrát szórva pattog, ellenség serege fegyveréhez kapkod, százzá pattan szikrát, eget fényesítik, küzdésre készítve kardjuk élesítik. Kardjuk élesítik mind a két oldalon, élet-halál harc lesz, nem víglakodalom. Összecsap a két had, rikoltva, lent, helyjel, mint amikor két kos összeugrik fejjel. Hatalmasat csattan kosok kemény fője, szült, ahogy mendörgést világteremtője. Száz ellenfél rogyik, hely, kiáltás halkul. Nap, mintha már kelne, messze nagy hegyen túl. Nem a nap fénye az. Hős hunok csatáznak. Csapnak újból össze, kard, s penge szikráznak. Ellen végképp veszít, s fut, hová, ki tudja? Mi volt eddig te út, legyen hadak útja. Hajnali kötfoltok lebegnek hamisan. Csabát s jó hunhadát lebegtetik lassan. A királyfi körül néz. Ellenfelük sehol. S elindulnak vissza. Csak a lelkük dalol. Szitáló valójuk ládjá csavarodik, székely szemek széle könnyé zavarodik. Némán, ahogy jöttek, suhannak az égen, simulnak a lóra, mint apáik régen. Csabát s hadat szemed hiába keresne, összehúzzák maguk, mintha éppen esne. Fénylő fehér felhő fázó fejük fedi, csata emlékeit szinte már feledi. A székelyek földjükön, melyet ölel Kárpát. Hunhűséggel, hittel a magyar hadat várják, s érkeznek magyarok, kiket Árpád vezet. Hun székely nemzettel ráznak kemény kezet, a hazatérő hadat testvérként fogadják. Ösvényt, dűlőt,
csapást örömmel mutatják. Örömmel mutatják. Erre vezet utad, magyar testvér. Erre irányítsd a lovad. És megmarad nékik Erdély tartománya. Máig is él bennük hunok hagyománya. Emberré nevelik népük fiát, lányát. Csaba, ne hagyd elveszni Erdély tartományát.